Köszönjük, hogy végig szenvedték velünk ezt a 10 percet, és most mindenkit buzdítok egy borzasztóan nehéz nóta éneklésére. Tóth Péter fogja elmondani melyiket, én nem tudok. A Kis Karácsony, Nagy Karácsony nótát énekel. Közösen. Közösen. Igen, közösen, mert nem biztos, hogy tudjuk a szövegét. 1, 2, és... Kis karácsony, nagy karácsony, kisülte már a karácsony. A kisült már idegére, a legyen meg melegére. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Kezem lábam, jaj, de fázik, csizmám sarkán így szikrázik. Ha szikrázik, hadd szikrázzon, azért van a szép karácsony. Megígérjük, hogy hangzás majd kicsit majd pluszt fogunk hozni, mert néha azért kiverte a biztosítékot. Például az enyém szerencsére nem hallatszódott néha, amit énekeltünk. Most pedig, hát hagyomány szerint egy kis ajándékot szeretnénk átadni. Nagyon-nagyon szerény ajándékot, mert hát az eklézsia az elég szegény. Sok egér beköltözött hozzánk, mostanában még denevér is volt ma. Ezek a templom egerei, akik azt gondolják, hogy itt jó életük lesz, de hát sajnos itt is éhen fognak dögleni. Úgyhogy, de még előtte kimentettük a tartalékokat, és néhány borítékot szeretnénk majd átadni, főleg azoknak, akik tovább osztják, mert azt nem vállalom, hogy ennyi embernek személyesen adjam át. Ezért megkérem majd azokat a kollégákat, akik a különféle területeknek a vezetői, hogy jöjjönek ki, és vegyék át az ő általuk kiosztandó, és a saját maguk részére is szóló természetesen kis utalványokat. Én azért megkérek, hogy nem merek leugrani, mert 20 éves vagyok, igaz, 2x20. Nem is